A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Üdvözlök mindenkit! Ez a Kocsizom évadzáró adása. Elektromos autók után ma különböző hibrideket próbálunk ki. Nem volt óriási nagy meglepetés, hiszen a Honda már elpöttyintette a hírt, miszerint az új Honda Civic kizárólag hibrid hajtáslánccal érkezik Európába. Egyedül azt nem tudtuk egy ideig, hogy vajon melyik lesz benne. A CR-V-ben dolgozó erősebb, vagy pedig a Jazz-ben, illetve HR-V-ben dolgozó kicsivel gyengébb EHEV hajtásrendszer. Persze, ez sem marad sokáig titok. Bár nincs ráírva hatalmas betűkkel, de ez a Honda CR-V-ben megismert, 2 literes benzinessel kooperáló, combosabb hibrid egység a gépház fedél alatt. Az új Civic EHEV így mindössze 2 lóerővel ugyan, de erősebb lett a kifutó generáció 1.5-ös turbomotorjánál, forgató nyomatékból azonban sokkal több jutott. A villanyos erőforrásokkal együtt 315 Nm tud a rendszer, szemben az 1.5-ös VTEC turbó 240 Nm-ével. Nagyon okosan osztja be az akkumulátorban eltárolt energiát. Tényleg, főleg városban rengetegszer azon van a rendszer, hogy a villanymotor dolgozzon. Időnként elindul a benzines erőforrás is, főleg most fűtés időszakban, de akkor igazából azért, mert hogy ugye generátorként viselkedik, tehát tölti az akkumulátort. Nyilván, amikor padlógázt nyomunk, akkor természetesen hajtómotorként is működik a benzines erőforrás, de alapvetően nagyon sokszor inkább azon van, hogy csak töltse az akkumulátort. A legfontosabb cél azonban a VLTP ciklus szerint mért 110 g per kilométeres széndioxid érték, illetve 5 liter alatti vegyes fogyasztás volt. Éppen ezért a karosszériát is alaposan áttervezték a Honda laboratóriumában. A korábbinál 25 mm-rel lejjebb került a gépháztető, szűkítették a kerékjárati íveket, illetve a modell történetében először műgyantából készült a csomagtérajtó. Ezzel például 20%-kal csökkent a podgyásztér fedelének tömege. És persze, alacsony az új Civic. Nagyon alacsony. Tényleg látszik, hogy ide a hónom alá ér, ami nem véletlen, hiszen a 6. generáció óta nem volt ennyire alacsonyan Honda Civicnek a teteje. De a tervezők még tovább mentek, ugyanis az előző nemzedéknél az alja az 14 centire volt a földtől, ennek még a 13-at sem éri el. Úgyhogy el lehet képzelni, hogy én, aki például 190 centi magas vagyok, milyen elegánsan tudok beülni az autóba. Hát igen, szó szerint behuppanok, beesek az autóba, de igazából a hátsó utasok azok még rosszabb helyzetben vannak, ugyanis a tetővonal az annyira meredeken ível hátrafele, hogy ott azért már a kobakra is sokkal jobban oda kell figyelni. Az alapforma világ bár hasonlít a kifutó nemzedékre, azért vannak egyértelmű jelek, amik segítenek beazonosítani az évjáratot. Eltűntek például az oldalsó fények a lökhárító és a sárvédő találkozásából, ám a legfeltűnőbb változás mégis hátul van. 2005 óta nem volt egybefüggő fém a csomagtérfedélen, de most úgy tűnik eljött a pillanat, hogy a turbós erőforrások mellett az osztott hátsó szélvédőnek is búcsút intsenek a Civic tulajok. A lámpatestek viszont végigfutnak a hátsó szélvédő tövében, és valamivel méretesebb ablaktörlő lapátot pattintottak fel a gyáriak. Egy 1,4 méter magas autó nyilván az üvegfelületből van a legkevesebb, természetesen az új Honda Civicnél is ez van, ami egészen addig nem lesz zavaró, szerintem legalábbis, amíg el nem kezdünk parkolni. Mert hogy hiába vannak a szépen felfestett vonalak, egy idő után nem látjuk, ahogy alászedjük. És ez engem azért is zavar, mert én tényleg mindig igyekszem úgy parkolni, hogy szabályosan a két vonal között, és az új Civichez például nincsen 360 fokos nézetű kamera, úgyhogy marad az, hogy tényleg így kidugdossuk a fejünket oldalra, és akkor talán esetleg látjuk, de mivel annyira magasan van az ő vonal, tehát akik mondjuk könyöklősen vezetnek, azoknak egy picit emiatt kényelmetlen is lehet. Szóval itt azért elég nehéz észrevenni a vonalakat, és hogyha jobbra nézünk, akkor sem nagyon látom, legalábbis én. De nyilván csak megszokás kérdése, hozzáteszem, nem duzzognék, hogyha minden nap ezzel a problémával kéne szembesülnöm. Viszont minden más, amit itt bent megnézünk, az tényleg teljesen új. Mi kívülről azért vannak felismerhető vonások a kifutó szériáról, belül maximum a bajusz kapcsolók, illetve néhány gomb emlékeztet a korábbi nemzedékre. Ezen túl a középkonzoltól egészen az utas előttig húzódik a légbeömlő,
A 9 col méretűre növelt infotainment egységet kicsit magasabbra húzták, Advanced felszereltségnél pedig, mint a tesztautó is, 10,2 colos képátlójú, HD felbontású, folyadékkristályos kijelzőről olvashatja le a sofőr a legfontosabb menetinformációkat. És hogy a legnagyobb nyugalomban élvezhessük mindezt, a mérnökök jobban ráfeküdtek a zajszigetelésre is. Aztán nagyon tetszik ez a nyomógombos felület, nagyon úgy tűnik, hogy a 2 literes hibridekhez társítja ezt a Honda, mert hogy az 1.5-ös, ami van a Jazzben, illetve a HR-V-ben, ott rendes váltókulissza van, hagyományos karral. A CR-V-ben, illetve a Civic-ben, amiben a 2 literes hibrid rendszer van, abban pedig ez a nyomógombos panel. Nagyon dicsértem a Honda HR-V-t, hogy mennyire okos megoldás a fékmegtartás funkcionál, nem felejti el még akkor sem, hogyha kikapcsoljuk a biztonsági övet. Na itt viszont nem értem, hogy ez miért nem sikerült, ezek szerint mégiscsak lehet, hogy több mint egy szoftveres dologról van szó, mert hogy itt a Civic-ben például ez nem működik. Tehát ha induláskor én aktiválom a brake hold funkciót, de kiszállok, akkor a következő alkalommal megint aktiválnom kell. Nyilván ez csak egy apróság, de ha már itt tartunk, a számomra kevésbé jól sikerült részleteknél, igazából én ezt a csomagtartóban nem tudom hova tenni, ezt a rolót, amit ki kell húzni, szerintem egyrészt fölösleges, mert nem fed akkora felületet, meg hát a másik az, hogy tényleg csak egy kis könnyű telefont ráteszek, és gyakorlatilag már úgy behajlik olyan csúnyán, tehát igazából tényleg erre pakolászni nem lehet. Nyilván ezek ízlésbeli kérdések. Természetesen biztonság terén is tovább fejlődött a Civic. Fokozták például az oldalajtók ütközés állóságát, illetve úgy alakították át az első lökhárító mögötti nyúlványokat, hogy a lehető legtöbb energiát nyeljék el. A 11 elemes légzsákrendszer immár első térdlégzsákot és hátsó oldallégzsákot is tartalmaz, sőt a két frontülés között is felfúvódik egy lufi, hogy oldalirányú ütközésnél ne csapódjon egymásnak az ott ülők teste. Persze ezekre soha ne legyen szükség, de jó tudni, hogy vannak. Én először, amikor eljöttem az autóval, akkor autópályán hoztam el. Nyilván nem ez az igazi terep, még a Civic e-have-nek sem, mert hogy ott már folyamatosan dolgozik a benzinmotor a hajtáson. És innentől kezdve, amit látok a fogyasztási értéket, sem biztos, hogy elégedett leszek vele annyira, mert ezt tudtam mondjuk a korábbi generációból akár az 1.5-ös turbós változat is. Több mint 7 litert fogyaszt ugyanis autópályán. Most nyilván, hogyha beérünk a városba, akkor ez folyamatosan tud csökkenni ez a szám, sőt, elég alaposan elkezd ilyenkor csökkenni a fogyasztás, de hogyha valaki tényleg főleg autópályán használja, akkor a gyárilag megadott 5 liter környéki fogyasztás az tényleg egy ilyen mese marad. Lehet akár 4-essel kezdődő értéket is látni a kijelzőn, de akkor érdemes tényleg óvatosan csiklandozni a gázpedált. Nem lehetetlen, de akkor ahhoz nagyon uralom kell. Viszont hogyha valaki szeret időnként előzgetni, szeret haladni is, akkor ez, amit látok a fedélzeti komputeren, tehát ez a 6,5-6,6 liter környéki érték, szerintem ez a reális. És hát ez nem egy olyan kiugró, azért legyünk őszinték, viszont cserében nem az van, hogy hát most így ennyi teszik, de nem nagyon megy, mert ha kell, akkor igenis szedi a lábát. Ha ennél kevesebbet akarunk, és ahogy említettem is, sokkal óvatosabban kezeljük a gázpedált, akkor bizony tényleg kevesebbet is fog enni. Úgyhogy némi túlzással annyit fogyaszt az új Honda Civic Hybrid, amennyit mi akarunk, és amennyit a gázpedállal dirigálunk. Egy fontos tanúságot vontam le az új Hybrid Civickel kapcsolatban. Ahogy minden korábbi generációnál, itt is meg kell tanulni használni az autót. Ha ráérzünk a megfelelő ritmusra, nem lesz hiba. És miért mondom mindezt? A mi családunk nagyon régóta Honda Civicekkel jár. Többféle generációt vezethettem már akkor is, amikor még a szüleimmel éltem. Utána nekem volt EP3-as Civic Type-erem 5 évig, egy hét CTD-vel jártam ugyanebből a változatból, csak már frissítettel, azt is 3 évig hajtottam. Édesapám pedig a mai napig egy 8. genes Civic hibridet hajt. Tehát nálunk a családban nagyon sok hondás kötődés van. És először, megmondom őszintén, fura volt az, hogy beestem az autóba, mert annyira alacsonyan van. Nem igazán tetszett, nem tudtam hova tenni. Voltak dolgok, amikkel úgy nem igazán értettem egyet, hogy ez most miért van úgy, miért kellene ilyennek lennie. És azt vettem észre, hogy 3-4 nap után azon gondolkodtam, hogy hát lassan vége van a teszt hétnek, és nem akarom visszavinni az autót. Már az első skiccek is Európában születtek meg,
Ahogy maga a modell is kifejezetten az öreg kontinens vevőinek készült. Nem is maradt el a siker, több mint 3 millióan indulnak reggelente Nissan Qashqai-jal. De vajon a legújabb nemzedék képes lesz elődei diadalmenetét folytatni? 2020 novembere óta futották a próbaköröket a harmadik generációs Qashqai prototípusaival, a Nissan pedig ügyesen csepegtette az információkat. Ennyien nem várták még valószínűleg új autó bemutatását sehol sem. Közel 4 hónapnyi marketing munka után viszont végre levetkőztek az álcázott autók. A Nissan büszke arra, amikor megkérdezték vevőiket, állították a Qashqai mérete szerintük pontosan annyi, amekkora kell. Városban még nem jelent problémát megtalálni a megfelelő parkolóhelyet, miközben belül sem ülnek egymás nyakán az utasok. Szóval ebből indultak ki a legújabb nemzedék megtervezésekor is. Hosszában 3, tengelytávolságban 2 centit, széltében 29 mm, magasságban pedig 3,5 cm adtak hozzá a tervezőasztalon az előző generációhoz képest, vagyis minden éppen hogy nagyobb lett. Ez a legek Qashqai-ja. Először is ez a legmagasabb, tehát a Techna Plus felszereltségi szint. Aztán ez a legerősebb mild hybrid benzinmotor, ami ebben van, és ebben van az összkerékhajtás, illetve benne van egy automataváltó is, és ennek van a legkisebb csomagtartója. Ami nagyon érdekes, mert hogy én első körben az összkerékhajtással magyaráztam volna ezt az egészet, mert hogy elvileg annak kell a hely, de valójában itt nem erről van szó, főleg, hogy a mérnökök, amikor tervezték az új Qashqait, akkor a hátsó futómű geometriát azt például teljesen újra tervezték, azért, hogy a csomagtartó mérete nagyobb lehessen, mint amilyen eddig volt. És innentől kezdve akkor igazából én azért nem értem, hogy most akkor mi történt, de ha figyelmesen megnézzük a műszaki táblázatot, akkor abban felszereltségi szintekhez kötik a csomagtartók méretét. Az alap felszereltségi szinteknél van az a kicsivel több mint 500 literes érték, amit hangoztatnak, hogy ugye ekkorára változott a Nissan Qashqai-nak a csomagtartója, és a Techna Plus az egyetlen, amelynek egy kicsivel nagyobb, mint 430 liter a csomagtartója. A flexibilis rendszer viszont megmaradt. A polcok egyik fele szövetborítású, míg a másik oldalon könnyen mosható műanyag lett. Az pedig sötét helyen pakoláskor jön majd jól, hogy ezentúl 2 fényforrás is megvilágítja a rakteret, és valószínűleg többen is hasznát veszik majd az ide telepített 12 voltos csatlakozónak is. Ha a vezetőülésből nézzük az új Qashqait, a sofőr ezentúl jobban kilát, hiszen vékonyabbak lettek az A-oszlopok, szélesebb lett a szélvédő, és az ajtók oldalára költöztek a visszapillantó tükrök. De a belső építészek a pulton is kissé átrendezték a sorrendet. Legalábbis a második nemzedékhez képest. A klímapanel maradt alul, a kezelőfelület egészen pontosan. Középre költöztek a szellőző rostélyok, amik egyébként itt elég keskenyek lettek középen, de ettől függetlenül tény is való, hogy ezek ott vannak. És akkor a legfelső, tehát a középkonzolnak a tetejére pedig az új nagyméretű kijelző került. Nagyon szép grafikát látunk, és hát az órunk előtt is egy digitális panel van most már ezentúl, amire nagyon sok információt lehívhatunk. A menü itt a volán baloldali részéről működtethető, mert hogy mindkét oldalt van nagyon sok gomb, kifejezetten a baloldalival lehet az előttünk lévő fedélzeti komputernek az összes beállítását működtetni. A jobb oldal pedig megmaradt a tempomat, illetve a telefon kezelő felülete. Azért még az is említést érdemel, hogy az egyik legerősebb indukciós töltő van itt beépítve az új Qashqai-ba, és ez ráadásul olyan, hogy már a nagyobb méretű telefonok is elférnek, tehát erre kifejezetten odafigyeltek a tervezéskor. És hogy hát mit jelent az, hogy a legnagyobb erősségű? Ha jól emlékszem, akkor 15 watt szerepel a sajtóanyagban, tehát nagyon gyorsan lehet feltölteni a telefont. Minden utasnak jut egy USB csatlakozási lehetőség, a nappabőr fotelok pedig 3 masszás funkcióval készülnek a top változatokban. A Nissan mérnökei azonban gondoltak egy olyan részére is az autónak, amivel viszonylag kevesen foglalkoznak. Most egy pillanatra ki fogom kapcsolni a biztonsági övet, de csak azért, mert itt most egy zárt területen vagyunk, és meg akarok mutatni valamit, amire kifejezetten büszke a Nissan, a sajtóanyagban legalábbis. Tehát nem a szokásos, idegesítő hangot adja ki, hogyha elfelejtjük bekapcsolni a biztonsági övet, hanem egy ilyen, tényleg egy ilyen kicsit dallamosabb hangzás van. Na ez az egyik újdonsága például a harmadik generációs Nissan Qashqai-nak.
A gépház fedél alól dízelmotor zaja biztosan nem szűrődik ki, hiszen nincs is a kínálatban. A benzinesek pedig annyira halkan járnak, hogy többször is oda kell figyelni, működik-e egyáltalán. A kis 1-3-as már ismerős korábbról, de az új Qashqaiba azért aktualizálták egy kicsit. A legfontosabb, hogy lágy hibridesítették mind a gyengébbik, mind az erősebbik változatot. Ezek a Qashqaiok nem tudnak kizárólag elektromos hajtással haladni, de fékezéskor és motorféküzemben egy 12 voltos kiegészítő akkumulátorba menti el és tárolja az energiát a rendszer, amit aztán például az áramfogyasztók működtetésére vagy a motor tehermentesítésére használ fel. Bár mindig, amikor elhozzuk a tesztautót, megbeszéljük, hogy mit érdemes róla tudni, de valahogy nekem elsiklott ez az adat, hogy ez a legerősebbik változat. Én meg voltam róla győződve napokon keresztül, hogy ez a gyengébbik verzió. Elég lustácska, kicsit olyan kelletlenül veszi a fordulatot, még padlógázra is, és bár hiába van itt ez az üzemmód kapcsoló, és azon be lehet állítani a sportállást például, meg a váltón is van egy sportállás, érdemben azért én úgy nem vettem észre sokkal nagyobb fürgeséget. Roppant megfontolt ez a turbós egység. Azt a részét mondjuk megértem, hogy ha valaki megszokja, akkor tudja, hogy mikor előzhet, tudja, hogy mi az, ami belefér, tehát mindig ugyanazt produkálja. Innentől kezdve ez a folyamatosság, erre lehet építkezni. És ha már ennyit rugóztam ezen, akkor azért azt is tegyük hozzá, hogy ha itt most mondjuk 6 literes fogyasztást látnék az orrom előtt, akkor úgy lennék vele, hogy ez egy ilyen autó, kényelmes, baromi tágas lett, tényleg nagyon jó vezetni az új Qashqait, mindenhol az üvegfelületek szerintem tökéletes méretűek, abszolút nincsen bezártságérzetem, mint más hasonló kategóriájú autókban. Nekem egyedül a motorerő az, ami egy picit kevés, miközben a számok, amiket látok az alapján, én nem erre számítok. És ezek tükrében nagyon meglepő, hogy 8,1 liter a fogyasztás, és ez bizony annyi. Tehát nem nagyon tudott bemenni alá. Egyszer-kétszer láttam 7-essel kezdődőt, de az akkor például, amikor olyan taknyos idő volt, hogy amúgy se lehetett, még gyorsabban sem menni, tehát nem nagyon előzgettem, hanem szépen egy folyamatos tempót haladtam, egy biztonságos tempót, és akkor mutatott 7-9-et a fedélzeti komputer. Most lehet, hogy csak a fűtés szezon miatt, hogy folyamatosan megy az ülésfűtés, vagy hogy van most már például kormányfűtés is az új Qashqaiban, azt is bekapcsoltam időnként. Lehet, hogy ezek mind befolyásolják ezt, de inkább az a problémám, hogy nem túl kiemelkedő. Tehát ezért mondtam azt, hogy ha mondjuk egy ilyen 6 liter környéke lenne, az egy nagyon szép érték ettől a kis 1.3-as turbós motortól. Erre viszont azt tudom csak mondani, hogy igazából átlagos, mint ahogy a teljesítmény leadása és a viselkedése is. Az erősebb 156 lóerős motorhoz, valamint az összkerékhajtáshoz egy új fejlesztésű X-Tronic CVT egységet társítottak a gyáriak. Ennek különlegessége, hogy szimulált fokozatokat kapcsol, vagyis úgy működik, mint egy hagyományos automataváltó. Ezt így programozták. Emiatt nincsen például kigyorsításkor az az érzésünk, hogy egyfolytában béget a váltó, mert hogy ő fokozatokat kapcsolgat. Virtuálisakat ugyan, de attól függetlenül ő kapcsolgat. Tehát ezen a téren viszont azt mondom, hogy ez a része tökéletes, tehát ez nekem kifejezetten tetszik, ez a megoldás, amit egyébként a Nissan választott. Szerintem ez sokkal felhasználóbarátabb. Ez az én privát véleményem. Nagyot változott a Qashqai, nem vitás. És ha valóban úgy módosítottak rajta a gyáriak, ahogy azt korábbi tulajdonosok elvárták, akkor egyértelműen rájuk alapozzák az eladások egy részét is. De itt van egy apró bökkenő. Mert bár minden drágult, de a Qashqai alapára előde csúcs változatáival vetekszik. És talán így csúszhat el igazán a legújabb nemzedék sikere. Lehet elsőre nem mindenki értette, mit akar mondani a Nissan, de végül hatalmas közönség siker lett belőle. És bár a neve elsőre egy fura szójátéknak tűnhet, valójában egy létező fogalom. Az autó, amire azt mondta a Nissan, ez lesz az. Ezzel ültetik majd át az embereket a batár SUV-kből, vagy az alsó középkategóriás négykerekűekből. Hiszen már a 2004-es koncepció modellt is jól fogadta a közönség, úgyhogy rákapcsoltak a fejlesztésre a japánok, 2 éven belül el is készültek az utcai változattal, 2007-ben pedig már a szalonokban volt a Qashqai. Talán olyan, mintha valaki esetleg gargalizálna, pedig egyébként egy létező fogalom. Irán középső és délnyugati hegyvidékein ott élő népcsoportot hívnak úgy, hogy Qashqai.
Magyarul elég nehéz szóviccet gyártani ebből a szóból, de angol nyelvterületen ez sikerült. Humorgumók elnevezték cash cow-nak, ami hát szabad fordításban készpénzes, vagy mondhatjuk azt is, hogy zsöcis tehén. Ezt jelenti. A gyáriak erre csak legyintettek, sőt, végül saját javukra fordították a vicces elnevezést. Közölték, szerintük irigyeik ezzel valójában a modell sikerére utalnak. Ugyanis már az első évben elérték a 100 000 eladott példányt, majd ez a szám évről évre csak nőtt. Ma pedig több mint 3 millióan indulnak munkába reggelente a Qashqai-jal. 2007 óta a Nissan Qashqai a legkedveltebb a kategóriájában, tehát az elmúlt 15 év valójában tényleg a Nissant igazolja. Jól gondolkodtak, hogy ilyen autóba kell ültetni az embereket, illetve ebbe fognak egyáltalán beülni. És ebből a távlatból, hogyha nézzük, akkor már nem tűnik olyan nagyképűnek az a kijelentésük sem, hogy valójában kategóriát teremtettek. Ez lett a városi crossoverek csoportja, ahol egyébként hosszú ideig egyeduralkodók voltak. Ma már több márka is kínál hasonló portékát. 2017-ben például 21 konkurense volt a Nissan úttörőjének. Mai szemmel, hogyha körbenézünk az autóban, ezt a közel 300 000 kilométert semmi más nem jelzi, csak hogy helyenként egy picit azért megkoptak a műanyagok, és talán a szövet húzatok itt az üléseken azok, amik árulkodnak. Minden más része teljesen egyben van, tehát amerre megyünk, tényleg zötyörög most egy picikét az út, de az autóban csend van, egy kósza neszt nem hallok. És én nem tudom ki, hogy van vele, de azért ez a sok tapis dolog, ami már ma van ezekben az autókban, ha megnézzük az új Qashqait is, nekem kész felüdülés, amikor bele lehet ülni egy ilyen kocsiba, és itt tekerőgombok vannak például a klíma helyén, aztán a rádió, még itt egy rendes fejegység, ahol szintén gombok vannak, amiket nyomkodni kell, analóg számlapokkal szemezek, ugyanúgy le tudom olvasni az információt, ugyanúgy megjelenik rajta minden. Jó, persze van egy kis digitális rész, oké, adjuk meg azért, mert mégiscsak az üzemanyagszintet, meg a vízhőfokot, azt egy digitális panelra bízták, de attól függetlenül az összes többi része az egy nagyon szép analóg kijelző, és annyira felüdülés itt ebben az autóban, legalábbis nekem. Nagyon tetszenek, hogy ilyen hatalmas visszapillantók vannak, tök jól kilátni az autóból, és az a fajta biztonságérzet, amit ez a magas építés ad, szerintem igazából ezek azok, amiket ha így összegyúrunk, ezek adják a Qashqai sikerét. És persze hát ne felejtsük el azt sem, hogy azért a térkínálat sem volt utolsó, szerintem ma is tökéletesen megfelel egyes számú autónak, még így használtan is. A gyártósor a kezdetek óta az angliai Sunderlandben van, de 2015-ben Szentpéterváron is épült egy csarnok. A Nissan crossoverének sikerét több mint 80 különböző díj is igazolja. Nem véletlenül találták ki a különböző autógyártók az olajcsereperiódusokat. A motor élettartama és megfelelő működése is nagyban függ ettől a karbantartástól, és ez az egyre jobban elterjedő hibrideknél fokozottan igaz. Most lássuk a legalapvetőbb tudnivalókat. A szerviz rovatot a székesfehérvári Szaki Olajcsere Kft. Támogatja. Minden autónak megvan egy határozott ciklusa, vagy évente kell, 12 havonta kell az olajat lecserélni, vagy pedig amit a szervizkönyve ajánlanak általában, az a 15 000 és 20 000 kilométer, ezt ajánlatos minden autónál betartani. Az olaj a fémmel való érintkezéssel évente a viszkozítását elveszíti, vagy pedig a megadott kilométer cserepérődés alatt az olaj elhasználódik, hamu, foszfor keletkezik, olajsáros lesz a blokk belülről, ezért fontos évente, vagy pedig a megadott kilométer betartani. Körülbelül olyan 10 000 kilométer után jellemző ez, hogy sok autótípusnál, hogy olajat kell utána önteni. Ez az első jele annak, hogy az olaj már el van használódva. Már megjelentek a hibrid, plug-in hibrid autók, ezeknél ugyanúgy a megadott kilométernél vagy évnél le kell cserélni az olajat, ez a 15 és 20 ezer kilométert szoktuk mi is javasolni, függetlenül, hogy mondjuk nagyon sokat mennek elektromos üzemmódba vele. Jóval érzékenyebbek, mert a motor nem lesz üzemmeleg, terhelés alatt kapcsolódik be a motor, egy nagyobb fordulatszámon. Ezeknek oda is kell figyelni az olaj specifikációkkal. A nullás olajok általában azért kellenek ezekbe az autókba, ez szó szerint vízhígságú olajak, ez azért szükséges, hogy a kenési pontokra, a hidrotőkékre minél hamarabb ott legyen az olaj. Forgalmi engedély, elkérjük az ügyféltől, és katalógusból keressük ki a megfelelő belevaló olajat. A szervíz rovatot a székesfehérvári Szaki Olajcsere Kft. Támogatta.
Többnyire csak fejvakargatás van, amikor a Suzuki új Strong Hybrid rendszeréről beszélgetünk. Hiszen a Suzukik alapvetően nem túl étkes jószágok, tehát elvileg nem is nagyon terhelik a környezetet. Szóval valahol máshol kell keresni a megoldást, és ha minden igaz, találtam egy lehetséges választ a miértre. Kívül hiába is keresünk mást, a fekete matricás hibrid feliratot leszámítva tökéletesen megegyezik a lágy hibrid vitarával, pedig valami egészen más van a gépház fedél alatt, legalábbis nagy vonalakban. Először is dobták a közvetlen befecskendezéses 1.4-es turbomotort, helyette a Jimny 1.5-ös, több pontos befecskendezéses szívó agregátját építették össze a villanyos komponensekkel. A mild hybrid 10 kW-os indító generátora helyett egy 24,6 kW-os elektromotorra bízták a mozgatást, amely 60 Nm-nyi nyomatékával képes már egyedül is elvinni a bódét, továbbá támogatja a robotizált váltót működés közben. Más gyártóknál például a fokozatválasztó karral is tudunk váltogatni. Megfelelő irányba pöcköljük, plusz-minusz irányba. Itt viszont a Suzuki-nál egyszerűen csak egy M, tehát a manuális váltási lehetőséget kínálja fel itt a fokozatválasztásnál. Hogyha ezt én fogom, és most lehúzom teljesen kopra, akkor hirtelen megjelenik előttem is itt a számlapon az M felirat, mellette látjuk azt, hogy hanyadik fokozatban vagyunk, illetve van egy váltás esedékesség jelző, aki időnként úgy ránk dörrent, hogy azért most már kapcsoljunk följebb, vagy esetleg lejjebb. Viszont mindezt nem itt a váltókarral tudom megtenni, lássuk, tehát itt semmit, hiába húzogatom, nem történik semmi, hanem itt a kis váltófülekkel, amik itt vannak a kormányon. Jobb oldalsóval tudunk fölfele váltani, ott is van egyébként a plusz jel, a bal oldallal, tehát itt az index karnál, ami van, azzal pedig visszafele tudunk váltogatni, ott van rajta a mínusz jel. A meghajtó akkumulátor pedig, mivel nagyobb kapacitású lett, nem fért el az első ülés alá, szóval számára a csomagtartóban kerítettek helyet a mérnökök. Emiatt az osztott raktérpadló alsó felét már nem lehet használni, vagyis eltűnt jó pár liter onnan. Az utastér viszont cserébe érintetlen maradt, de a műszerfalon azért van pár újdonság. Ha azért egy kicsit jobban fűrkészünk, akkor észrevehetjük a fokozatválasztó karon, hogy a gomb az egy kicsit más formájú, mint ami egyébként az automata választókarokon szokott lenni. Illetve, hogyha itt a baloldali gombsorra lesünk, akkor itt megjelent egy Eco Mode felirat, ez majd vezetés közben lesz igazából érdekes. A harmadik változás pedig itt a számlapokon van, amit szintén menet közben tudok majd megmutatni, ugyanis ezek összefüggésben vannak egyrészt az Eco Mode gombbal, amit az előbb említettem, illetve az új hibrid hajtással. Amikor megnyomom az Eco Mode gombot, akkor élesedik igazán a Vitara Hybrid gazdaságos oldala. Nevezhetjük akár varázsgombnak is, mert hogy amint megnyomom ezt a gombocskát, most meg is nyomom, megjelenik egyrészt itt az Eco felirat, itt fölül, a másik pedig, hogy most ebben a minutában már le is állt a benzinmotor. A fordulatszámérő visszaesett nullára, és akkor szintén a változás, amit említettem itt a számlapon, a D, tehát a fokozatválasztó mellett megjelent egy EV felirat, ugye ez az elektromos hajtásra utal, tehát innentől tudhatjuk azt például, hogy ha nem figyeljük, hogy mondjuk a fordulatszámérő nullánál, hogy most éppen villannyal megyünk. És akkor itt van előttem a hibrid ábra, amit én nagyon szeretek. Ez nagyon látványos, hozzáteszem, hiszen látjuk azt, hogy például most is a benzinmotor az egyáltalán nem működik, hanem a villanymotorral hajtunk, tehát azzal gurulunk, és hogy az akkumulátorból megy az energia a villanymotorba, tehát üzemanyagot egy decit nem fogyasztunk most éppen per pillanat. Nem volt sokáig egyedül a Vitara. 2022 őszén az S-Cross is csatlakozott a Strong hibrides csapathoz. Ugyanazt a technikát rejti az egy számmal nagyobb kaszni, amitől bizony az S-Cross is felszedett pár kilót magára. Saját tapasztalatból beszélek, mert nekünk is van egy S-Crossunk, egy lágy hibrid verzió, és ugyanezt, tehát a 130-as tempót 5,5 és 5,7 között szokta abszolválni. Na most itt igazából hát inkább ilyen 6,5 és 6,9 között változtak a számok, ahogy én így elnéztem. Tudom, nagyon száraz a matek, én is gyűlölöm, viszont most mégis muszáj egy nagyon picit a számok mögé néznünk, azért, hogy igazából talán közelebb kerüljünk ahhoz, hogy miért fogyaszt többet az a hibrid, amelyiket azért készítettek, hogy elvileg alacsonyabb fogyasztással járjon. Nyilván az alfája, omegája az egésznek az, hogy hány lóerő, milyen forgatónyomaték, az, ami mozgat, milyen tömegű autót.
és ezen a téren a Strong Hybrid az bizony lemaradt a lágy hibridhez képest. Lóerőben is kevesebb van, forgatónyomatékban is kevesebb van, és bizony a Strong Hybrid az egyéb komponensek miatt nehezebb, mint a lágy hibrid verzió. És gyakorlatilag ez a három dolog, hogyha már így összesítjük, igazából egyértelművé teszi, hogy hiába tud időnként elektromosan menni a Strong Hybrid változat, nem fog tudni kevesebbet fogyasztani. Nem rossz ez a rendszer. Az tény és való, hogy azt a fajta dinamizmust, amit az S-Cross vagy a Vitara tulajdonosok megszoktak az utóbbi időkben, akár csak a sima 1.4-es Booster Jet verzióktól, vagy már a lágy hibrid egységtől, az nincsen. Tehát ez a Strong Hybrid, ez bizony nem szedi úgy a lábát. Se menet közben, se amikor elindulunk nulláról. És ez nyilván elég fura érzéseket vált ki. Nem értjük a dolgot, hogy akkor erre miért volt szükség. Én sem állítom, hogy megfejtettem, de én úgy raktam valahogy össze a történetet, hogy a Suzuki igazából azért készítette el a saját Strong Hybrid rendszerét, mert az Európai Unióban a különböző károsanyag kibocsátási szabályozások folyamatosan változnak. Most nyilván van egy határdátum, amikorra minden gyártónak kötelező lesz olyan járművet gyártania, amely képes hosszabb, rövidebb távon, de elektromosan hajtani. És a Suzukinak ugyan van ilyen, de az nem a sajátja. Azokat a Toyotától kapta, ahogy az első adásunkban bemutattuk az Across-t, illetve a Swayze-t. Pont a kedvenc kategóriákban, ahol egyébként a Suzuki eladásai hasítanak, a Vitara és az S-Cross, ezek azok a modellek, amelyekből viszont nem kínált ilyet. Tehát a Suzuki elkészítette a saját Strong Hybridjét, és innentől kezdve, hogyha az Unióban úgy döntenek, hogy a fenébe, holnaptól már, nem is várjuk meg mondjuk a 2030-as céldátumot, hanem már holnaptól legyen az, hogy csak olyan új autókat lehet forgalomba helyezni Európa szerte, amely képes így működni, mint ahogy a Strong Hybrid, akkor a Suzuki már nem múlik, hiszen megvan. Itt van az S-Crossban, és itt van a Vitarában is. Szépen bővül a Suzuki öntöltős hibrid portfóliója. A Toyotától kapott modellekkel együtt már 4 különböző méretű autóból lehet válogatni. Ezzel együtt viszont eljött az az időszak is, amikor nem lehet 10 millió forint alatt hozzájutni egy ilyen Suzukihoz sem. Ennyi volt mára, viszont most egy kis időre búcsúzom is, hiszen véget ért a Kocsizom első évada. Köszönöm, hogy végig velünk tartottak. Ne feledjék, minden adásunkat visszanézhetik a Fehérvár Televízió YouTube csatornáján. A Fehérvár Média Centrum online felületén, az fmc.hu-n pedig továbbra is olvashatják majd autós cikkeinket. Maradjanak velünk, minden jót kívánok! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.